E csabat, babat, pipop, csukutut, csukutut, csukut, pruapavara, pipá. Sziasztok, Kadér Ternő vagyok, és ez itt a Dzsukka Lavaker, a Roma Sajtóközpont videóblogja. Tegyétek a szívetekre a kezeteket. Örülnétek, ha az állam ezentúl havi 100 000 forintot átutalna nektek csak úgy? Ez nem mese és nem vicc. A választások közelettével ugyanis több hazai párt komolyan azon gondolkodik, hogy várhatóan a választási programjának a részévé teszi a feltétel nélküli alapjövedelemnek a gondolatát. De mégis miről van szó? Egyáltalán lehetséges ez? A feltétel nélküli alapjövedelem gondolata évtizedek óta foglalkoztatja a társadalom tudósokat, sőt, már a híres afroamerikai polgárjogi harcos Martin Luther King is a szegénység elleni küzdelem egyik legfontosabb fegyverét látta ebben a 60-as években. Lényege, hogy minden állampolgár számára alanyi jogon járna egy bizonyos jövedelem, ami fedezné a megélhetéshez szükséges, legfontosabb költségeket. Az alapjövedelem segítségével telne például számlára, ételre és fűtésre. A támogatók szerint ezzel megszűnne az éhezés például, vagy a fagyoskodás, és persze a rettegés a kilakoltatástól. A nagyobb biztonságérzet pedig nyilvánvalóan kihatna a bűnözési rátára is, hiszen megszűnne a bűnözés legfőbb hajtóereje, a nyomor. Aki nem fázik, az nem megy el fát lopni, aki nem éhes, az nem megy el tyúkot lopni, és nyilvánvalóan ezek az emberek kevésbé lennének nyitottabbak a súlyosabb bűncselekményekre is. A feltétel nélküli alapjövedelmet támogató tudósok még tovább mennek. Szerintük a szegénység csökkenésével egyre többen tudnának elhelyezkedni jobban fizető állásokba, ami végső soron a munkanélküliség csökkenését és a képzettség növekedését is eredményezné. Ez elég jól hangzik, nem igaz? Hát melyik ország az, amelyik ne szeretné, hogy csökkenjen a munkanélkülisége? De akkor miért nem vezették be eddig ezt Magyarországon, vagy más országokban? Ennek politikai és szakmai okai is vannak. Először is minden csak elmélet. Nagyon kevés helyen kísérleteztek eddig ezzel, és ezért nagyon kevés bizonyíték van rá, hogy amit a tudósok az íróasztal mellett kitaláltak, az a valóságban is ugyanolyan szépen és jól működik. Finnországban például idén januártól folyik egy kísérlet, elég kevés idő telt el még ahhoz, hogy értékeljük a helyzetet. De nem nehéz belátni azt sem, hogy különböző országokban, különböző helyeken más és másképp hatna egy ilyen programnak a bevezetésre. El is érkeztünk az egyik legérzékenyebb pontjához a dolognak. Mennyibe kerülne mindez például a magyar költségvetésnek? Közgazdászok kiszámolták, hogy ha nem is 100 ezeret, hanem csak 40 ezer forintot kapna minden állampolgár Magyarországon, az gyakorlatilag csődközeli helyzetbe vinné a magyar költségvetést, más szociális kiadásokra, például családi pótlékra, munkanélküli segélyre pedig már nem is jutna. Ráadásul nem lehet tudni, hogy a minden előzetes feltétel nélküli alanyi jogon járó plusz jövedelem mit okozna az emberek fejében. Lehet, hogy ellustítaná őket. Hiszen minek kaparni, hogyha úgyis ki lesznek fizetve a számláim, nem igaz? Mit is mondott Lázár János ezzel kapcsolatban? Legyenek olyan emberek ebben az országban, aki azért dolgozza, azért fizessen adót, hogy a másik hozzá hasonló képességű, hozzá hasonló ember ne kelljen dolgozni, ezt akarják mondani. Amivel persze több ponton is lehet vitatkozni, hiszen egyrészt a szegény emberek is kőkeményen adóznak például a fogyasztásaik után járó áfa befizetésével, másrészt az alanyi jogon járó alapjövedelem elvileg minden egyes állampolgárnak, szegénynek és gazdagnak is egyaránt jár. Minden esetre egy olyan közegben, ahol mindenütt tatszajkózzák, hogy a szegények maguk tehetnek arról, hogy szegények, egy ilyen program bevezetésére nincsen politikai realitás. Van azonban egy másik, nem ennyire megosztó módszer a szegénység csökkentésére és a társadalmi béke megőrzésére, ami talán nyitottabb fülekre talál a konzervatív emberek körében is. Ezt úgy hívják, hogy garantált minimum jövedelem, tehát nem alapjövedelem, hanem minimum jövedelem. A különbség az, hogy nem alanyi jogon jár, hanem az állampolgároknak már meglévő bevételeit egészíti ki oly módon, hogy az elég legyen a legszükségesebb kiadások megfizetésére. A minimum jövedelmet ráadásul sokféle feltételhez is lehet kötni, például munkaviszonyhoz, vagy a különböző szolgáltatásokban történő aktív részvételhez. A lényege, hogy az állam senkit sem hagy az út szélén, de ehhez az adott embernek is tenni kell valamit. A garantált minimum jövedelemhez hasonló rendszerek működnek Nyugat-Európában, például Nagy-Britanniában vagy Németországban is, és itthon Budapesten, Zuglóban 2 éve ugyanezzel kísérleteznek. Ha szeretném megakadályozni, hogy a nyomor és a vele járó problémák, például a képzetlenség, a munkanélküliség vagy a bűnözés generációkon tovább öröklődjenek, amely persze a társadalom egészére is veszélyt jelenthetnek, mindenképp olyan programot kell indítani és működtetni, amely közvetlenül hat a szegénységre.
Hogy erre válasz-e a minimum jövedelem vagy a feltétel nélküli alapjövedelem, nem tudom. De ezek azok az ügyek, amelyek mindannyiunkat érintenek, amelyekről valóban fontos vitatkoznunk, és amiről ma még vitatkozunk, talán jövőre egy idő után valóra is tudjuk váltani. Ez volt már a Dzsukela Vaker. Hamarosan ismét jelentkezünk egy témával, addig is ne higgyetek el semmit azért, mert az le van írva, és mindig tájékozódjatok több forrásból. Sziasztok!